Úgy, úgy. Ez az, van oxigén? Kicsi, de van. Gyűjtsé be. Kezdjünk egy kicsit tanügetni. Jó? Ügetés, tanügetés. Most maradjon a kengyelbe a lábad, mert gondolom elnehezedik. Úgy. Próbáld, hogy támaszkodjon. Támaszkodik a ló. Támaszkodik. Hűj, kihúzom magam, Próbáld a lábad ott tartani, Eszti, a bal lábadat is. Ne menjen el, amennyire csak lehet. Kihúzom magamat. Csizma köz. Próbáld, gömbölyítsd meg. Úgy van. Lovagolj egy kis kört is. Mindig valami figurát, hogy a ló mind próbálja, hogy odafigyeljen rád. Az a lényege neki. Csizma köz. Mert ha tudod, ha csak így körözünk, az hülyeség, annak nincs értelme. Mindig valamivel foglalkoztatjuk. Most megint a lovat. Mindig tornáztatjuk, mindig a ízületeket lazítjuk. Gyerünk. Úgy. Ez az. Csizma. Most mégy tovább, Béné, csinálj egy átváltást. De ne ülj le, hanem a seggeden ülsz. Szépen. Gyere, csizma. Sok, még ennél több kell. Úgy, gyerünk csak. Úgy, most megint egy kis kört lovagolj. Csizma köz, gyerünk. Ez az. Lépés! Gyerünk! Gyerünk, lépés! Áttek! Fölvettem munkaügyetést, K-tól nyújtott ügyetést, munkaügyetést ennék. Utána megy közel a nyújtott ügyetést. Ennél eljövök hát ügyetést. Hát munkaügyetést Cétől beugrok a munkavásárba, kiskör, vagy nagykör, 20 méteres nagykör, egy egész nagykör. Ja, most ez lesz, Próbáld, hogy támad, igen. Nagyszerű szemüldetésre, aztán eltől
Emlékezés, és utána bejövök ide is. Uh-huh.